hogy van a kezed? Hát fáj. Fáj. Igen. Jaj, a rohadéknak nagyon kemény volt a feje, mi? Hát nagyon, Jaj, az biztos. úgy sajnállak. Jaj, nagyon Sajnálhat sajnálom. is. Csak kapjam még egyszer a kezeim közé. Az biztos, hogy most már rugdosni fogom. Rugdosni? Úgy, mert rugdosom, hogy beszarít. Hát tönkretennéd a szép cipődet? Hát ne legyél már ilyen. Menjünk vissza, nézzük meg, ott van-e még? Ez még mindig itt van. No, hé, hát még át csak kutattuk. Hát nézzük már meg, hát van nála valami érték. Érték? Hát nem vagyok én tolva. Szarok rá, én Nekem az ilyen átkutatom. hülyeséggel. Inkább azt mondd meg, hogy merre kell hazamenni. Na, Mit tudom én most, hagyjál már ezzel. Na, akkor nézzük csak, hogy mi van itt nála. Nézzük. na mi van? Mi a szar? Mi a szar? Mi ez? Rágóba nyúltam. Ki az az állat, aki a zsebébe tartja a rágót? Aj, hogy rohadna meg. Te meg ne röhögjél már. Hú, de ideges lettem. Na ezért most úgy belerúgok, de úgy. Jó van, de csak egyet rúgjál bele. Vigyázni kell a szép cipődre. És csak a fejébe! Na, jó van, már hagyjad már, mit csinálsz? Minek? Mondtam, hogy csak egyet. Jó van, Na. ha elfogott a hév. Aztán majd most itt megint sajnáltatod magad, ugye? Mint előbb Dehogy is, amikor fájt a sajnáltatom. kezed. Most meg majd azt Nem fogod lesz mondani, hogy ilyen. jaj, fáj a lábam. Dehogy fogom. Na, de inkább menjünk innen, mielőtt meglát valaki. Nézd már! Taxi!